Izzak Dana lede mindenkinek. Mr. Danarváról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, mint szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csetet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na hello, sziasztok! Szia kis Rigó! Köszönöm szépen már a 20. hónapodat, köszönöm a támogatásod. Mi újság lett, hogy telik a napod? Az 20 hónap az durca, telik az idő. Melóba vagy kitartás melóba? Hamar lemegy. Na közben. Folytassuk, ahol abba hagytuk. Mert ezzel is haladni kell. Idén ki akarom játszani, és még ott van az Avengers, amit még október 5 elkezdtünk. És gratul a 10-es közvetítés sorozatot, GG, és köszönöm a kiváltást, Izok is. És folytassuk, ahol abba hagytuk. Igen, amikor a ebbiekre rátámadtak a sebhelyesek. Ó, érmécske. Stuff here to make a pipe. Aha, Copy that. csőbomba. Nincs is hozzá elég cucc, miről beszél? Oh, Maybe we should have nem taken our szóltam. chances outside. Most már valóban elég. We got Nem. this. Most oké. Ha arra mentem volna, amire kéne. Az a 18 lőszer az édes kevés, amit adtak, tehát esélytelen. Spukakot, ez. Hopp, és közelharci.
ahhoz kell nekünk a csőbomba, hogy... Lots of places to hide in here. Uh-huh. I got company. Infected. Oké, és kis csugók, tehát most köszi szépen, hogy benéztél, és köszi a támogatásod még egyszer. Köszi, köszi. Jó. Medkiten van, egyet elnyomok. Biztosra megyünk. Itt feló. Te is meg vagy. Nagyon jó. Van, hallottam hangot, de senki. Oh, there. Oh, hello. Ez is megvan. Nem hiszem, hogy lenne több. Ezt meg tudtuk csinálni, nagyon örülök. Vagy lehet, hogy még van. Mindjárt kiderül. We clear? Aha, úgy volt, nice. Clear. This is so much better than getting drunk and watching anime. What? Nothing. Guys, look up there. See the light coming through? Could be a way out. I'll climb up there and check it out. Hogy megyek föl? Szia, kutyus! Nem itt. Valahogy itt lesz, mert ott van ilyen át... izéló. Aha. Here we go. Van outside az összeset. Ebinél ugyanazok vannak? Jobb, itt még le vannak lokkolva több dolog. De látom, hogy lényegében ugyanazok. Így nem veszek észre egy első különbséget. Aha. Clicker. Guys! Push. Let's go. Az elkapta az agyút. Még több. Ezek runnerök. Jaj. Jó, gyere. Ez a clicker jön mögöttem, ahogy hallom.
a puta madre, mondd meg neki. Még bloater is. Nem, az nem bloater. Pont a másik a neve, nem hiszem. De ez még nem bloater. Ebből lesz később a bloater. Csőbombát, ha nekivágom. Úgy van. Gyerünk kutyus, elkapod. Ez. Jó, az meg. Szevasz, valami is. Shit. That it? Yeah. Can we say fuck this place? Yes. Fuck this place. Come on. Nice, nice. Haladgattál akkor. Nem fogsz unatkozni. Guys, Jó, látom ott az ajtó, de tudj, van itt még loot. Aha. Jó is. De itt még most lett jó az idő. Reggel ilyen borongós, hűvös minden, ilyen 1 fokok, és már megint ilyen 20 fokok, tehát hogy nem áll. Sülök meg. És hát így érződik. Sírtelen hidegből meleg. Manny, You got it? Ladies first. another month and I wouldn't fit through here. Go ahead, Abs. He said ladies first. I like you, Abs. Itt is csak 14 van, nem tudom. Oké. Ha érzetem valahogy, mint nem tudom. Abby, Biztos, hogy this reminds me of your dad's greenhouse. többnek érzem, mint 14. Shouldn't. All these plants are alive. Good point. You know what? This is good. You two needed a bonding moment. Shut up, Manny. Working already. Szia Bugi, Mizu is. Nagyon jó. Hát az szám... aha. Persze, hogy lootnak számít. Az is jó. Meg vagyok, köszi. Te hogy vagy? Hogy telik a napod? Bob's dead ahead. No scars in sight. Well, they're out there. Yeah. Let's keep moving.
Most kell nem éjszakás Pass voltál? through this area without getting jumped by scars. Getting nostalgic about the truce? Easier days, huh? Too easy. We let our guard down, and they strung up an entire squad. That was in retaliation to us shooting those kids. Okay, but those kids attacked our guys. What would you do? I don't know, not riddle them with bullets? I'd rather save Miért a our kutyus az előbb megmentő volt? Maybe Jött the egy klikker, azt kids, úgy a it's not their torkának fault. ugrott. Not our fault either. Those deaths are on them. Okay. Not to jinx us, but it is very quiet out here. Keep checking those sight lines. Az az Evi, te betolod. Nyomod. Something's blocking the door. Maybe there's another way. Akkor mászunk. Up here. És ugye nem tudom, emlékszel rá Zsola, hogy Eli hogy mászott? És hogy Ebi hogy mászik? Manny, see what's up there. On it. Most jön? Vagy nem? Én azt hiszem Ebiből is volt ilyen mászós szegmens. Vagy lejjebb engedi? Emlékszik milyen kis különbségre, hogy ugye Eli rendesen használta lábát, kezét. Ebi meg rendesen csak kézből mászott. Vagy hogy mondják ezt, érted? Mel, stay with Alice. De lehet, hogy I'll try to rosszul get that door emlékszek. open. Find Kiderül. you two another way in. Cool. Be careful. Ja, rosszul emlékszek. De nem tudom miért volt ilyesmi az eszembe. Vagy lehet, hogy keverem egy másik játékkal. Well, Still no sign of Halé scars. Viktor, Mizu is. Maybe they gave up. oh, Igen. Ips. Meg akartam mondani, hogy pont jól kizoomolt a kamera, hogy Ebinek tériszonya van. oh. Tehát, No way hogy... down. Yeah, it is. És figyelj, az arcán a rémület. Zseni a játék. Imádom. De pont ezt küldtem is, ahol Ebi magaslaton volt, és ugye a színésznő próbálta leutánozni az arcát. Itt mindenok se. Na, adsz ide. Új, There we go. úgy is van. Nem tudom miért gondoltam úgy, hogy jó ötlet lenne Hey, ugrani. We're in. I'm at the door. Ez van az ajtóba. Még szerintem ezt Ebi simán betolta volna. Nézd meg. Okay, come on. Quick. Mi nem good boy. Yeah, sure. Így most van, hogy izé. Azt mondták, hogy gyerünk kislány. Valószínűleg ott azt a kutyának mondta, szóval kis csajszi a kutyus. Whoa. Check it out. Some kind of boat workshop. Good. Let's remember this place. Manzel is on the lookout for spare parts. Erre is lehet menni. Ja, oké, az ott az. És fönt mi van? Oké, az nem jön. Akkor mehetünk lentre.
Ja, tudunk. Ja, nem tudunk craftolni. Semmit sem tudunk craftolni. Mondom, elhasználom azt, hogy fel tudjam menni, de akkor nem. És most? Most se. És mi a terv ezzel a bárkával? Okay. Lehet nem is az a rész. I'll hold it here. Go. I'll brace it with something. Sorry. You two okay? Közel Yeah. volt. Crank broke. Oh! What now? Oké. Abby, look. A hatch. Manny, just hang tight. We're gonna find a way up to the roof. Okay. És akkor most kell fölmenni. So, glad you hitched a ride with us? Right. Reminded me to thank Manny for that one. I am glad I'm here with you guys. I hate to hear you got in trouble. I couldn't help. És most tudom berúgni. Akkor nem mindenki kell megközelíteni. Igen. Hey, why have you been avoiding me? I wasn't avoiding you. Come on, you've barely said anything to me since Jackson. I don't know. I guess I was shook by Jackson too. You don't think Joel deserved what he got? Oké, köszönöm. I think he deserved worse. I just wish I didn't take part in it. I get it. What kind of a person could do that, right? I'm not saying that. Let's see if there's a way to the hatch. All right. Hey, Abby, boost me up there. Got an idea. I like ideas. Annyi terhesed meg kéne, hogy izé... Ja, én őt, oké. Nem szóltam. Here we go. Got it. Hát igen, még alapból nem terhesed, nem kellett volna eljönni, mindegy. So what's your idea? One sec. Igen. What are you doing? Getting us out of here. Okay, just go slow. Aha. One advantage of being pregnant. Low center of gravity. I'll take your word for it. Nagyon jó. Made it. GG Viktor az ötöshöz. Mert most ő onnan kinyitotta az ajtót. Oké. Thank you. Okay. Getting closer to the hatch. Let's see. Ugri a hajóra. Működhet? Nem. Ja, mondjuk itt a létre, hülye gyerek. Hey, smart. Így. Lúgjeleg van bent? I've been wanting to read something like this. Új, te kézikönyv, amivel feloljuk azt a dolgot. És arra is tudjuk költeni a tilt, ha találunk. De... Ezt engedd el egyelőre. Most nem tudok lebeszélni. Ó, te! Szemétjáték. De miért rakj ilyen messzire? There's Na a mindegy. catwalk running to the hatch. Akkor add How vissza. do we get to the catwalk? Azt mondja, hogy... Ő...
hogy az úgy nekünk jó legyen. Nem, ez így semmire se jó. Szóval dobjam, hogy jó legyen nekem. Ezzel, hogy adom, azzal nem érnék el semmit. Meg el se érném. Honnan kéne megközelítsem ezt a dolgot. Esetleg ezt lerakom. Ezt fel tudom Aha. Igen. Okay, that's promising. Now what? I've got that rope here. Igen. És onnan majd elérni, van elég hosszú. Van. Nice. Nice. Ugri. Nagyon jó. Nagyon jó. Mellé is meg tudja ezt tenni? Jó, majd is Long way nagyon jó. down. Vertigo hitting you hard? Especially when I look down. Nice. There they are. Manny! Be right down. Okay. Look, fob, sweet fob. Almost there. Bet we can cut through that rail yard. You want to get off the roof first? Please. Kind of hard to imagine you being afraid of anything. I'm not as fearless as you think. Oh, please. Like, I could never do the surgery stuff you do. Be too freaked out about fucking it up. You think I don't feel the same way? Well, for what it's worth, my dad always said you were his best student. He did? Well, he always said he was an idiot. Come on. Oké, te arra mész, de viszont én elmegyek erre, hogy nézem, van itt valami. Alice. Semmi se. About time you two caught up. Szia, Quiet kutyus! out here? Yeah, Viszlát, kutyus. I don't like it. Oh, we're almost to the fob. Man, when we get back home, we're gonna find a couch, watch a movie, and drink until they pass out. Nice. Loot miatt jöttem erre, amúgy meg nem is jeleztek ki úgy különösebben. Oh yeah? Which drink? Which movie? Strong questions. Movie's the one with... ¿Cómo se llama? The girl who rides the wolf. Oh, I love that one. And drink, Pillanat. my mezcal from the party last week. Excuse me? You mean our mezcal? Say. I'll save some for you. Oh, I could definitely go for a drink right now. If I wasn't so pregnant Na igen. and on the run. De benézhetünk. Guys, down this way. Whoops. Okay, we'll follow the tracks. That'll get us back on the main road to the fob. Oh, sinek. I don't like this. What? I know. Keep your eyes open. Any way over that wall? Not that I can see. Valamit jelzett, mintha látnának minket. Shh. Quiet. Here comes more of them. Seppések. Az a gond.
most tudok csinálni. Ebből harc lesz, csak mondom. Azt nem tudom másképp kivitelezni. Aha. Ebi, azt megköszönöm, ne... Állj már fő! Menj már be, kösz. Az ott menni. Ezt kapta a fejest. Mi a tök minden? Hát beszarok. Ilyenkor... Hogy kerültél ide? És Mel miért nem lő le téged? Vagy valami. Mondtam, hogy ez a 18-szor összeadom, hogy ez édes kevés, nem is értem. Adtak 2 tárat, egyet. Tudnék most már hangtoppítót, de most már minek. Majd a szükség lesz rá. A pénz kell. Jaj, mindig vannak, persze. Csináljunk egyet, hát félre kell vele valamit. Az a gond, mind a 3-an erre néznek. Szerintem ez így is úgy is gatya. Ide nem használom el. Ez 3 ember minimum. Hát, meg lehet próbálni. Tessék, ennyit értem el. Ennyit értem el. Ne, sős fejből lőttem, az volt a gáz. Meg full potato vagyok. Jó, ez kapott egy headit. Szóval megy. She's running. Azt akartam megnézni, aki erre fele jött. Nem látom. Most? Holy shit. Nice. it? I don't see any more. Ne is legyen. On me. Let's go. Shit, it's a
dead end. Okay, we'll find another way. Guys, up here. Ennyi. Come on, girl. Mert ide tudok most... Nem. Look, we're almost there. Mhm. Through here. Mhm. Damn it. Még vannak sebb helyesek. Én nem tudom hangtompítót tele használni, amikor ma tudják, hogy itt vagyunk. Felesleges. Gyerünk, kutyus! Úgy van. Csíp meg. Too many of them. Hurry! Igen, ez mondjuk gond. I'm running out of ammo. Én is így vagyok. Most láttam, nem tényleg sokan vannak, ez így nem jó. Az ott egy hedi, ez így jászkodik. Hát ez nem. Ez nem jó. Nem tudom sem merre sem menni. Jó, jönnek a farkasok. Let's go. Ott is van. Csak a scripted volt, hogy ennyien voltak. Szevasztok, srácok. All clear. All clear. Ammót hoztatok, nem? Glad you guys are around. Egy ammó van ott az embereknek. Faszom. Man, you okay? I'll survive this. Here, got you. Hey, let me see your hand. We're in. Nice. I know, we're almost there. Open the gates. Let him through. No. What? Look back. Squeeze this as hard as you can, okay? Megvágták. Holy shit. I didn't even feel it. Hey, we got two. Hey, he's got a gunshot wound to the hand. Hey. We did all right back there. It was almost a compliment. Go get help. Stay, Alice. Come on, it's this way. Sit. That was a lot of blood, right? She shouldn't be out. She'll be okay. She'll be okay. Még nem tudják. Hey, who we got here? Hey, come on, girl. This is Alice. Come on, Alice. Good girl. Jó, tényleg Alice-nek is hívtánk. Thank you.
Tehát lehetett tudni, hogy kislány már amikor New elhoztuk. recruits. De I mindegy. don't trust them. Hát akkor a nevén szólították. Thanks again, guys. Csak mikor játszottam utána, nem is emlékszek. Top dogs. Know what's going on? What do you mean? We've been stationed here for 3 days with nothing coming down the pipe. Checking in. Hey, you two. What you got for us? Ja, már No ammót. assignment. Just says report to Isaac. Both of us? Yeah. Aha. Never been this busy here. Something's going down. We better find Isaac. We should make sure Mel's okay first. Hey, Abby. Isaac back there? Not just Carl training the fresh meat. Hey, thanks. I don't know any of these people. You? Most is ezt itt lenyúlom. Ja, fejlesztek. Nem lenyúlom. Éreztem stabilitás, vagy a pisztolyba tudnék bármit igazándiból. Ott is gondolom egy valami. Nagyobb tárra mennék rá. Nem az alapján nem sok. A lőszerem is. Tehát van 2 lőszerem a pisztolyban, meg 3 az izébe, a árba. Alapból keveset adtak, mikor eljöttünk a bázisról. Thanks. You seen Isaac anywhere? Ja, csak a szoki. Abby, come here a sec. Igen. Yeah? Heard about your ambush. Where'd they hit you? Right around here. Near the warehouses. Shit. They keep slipping past our lines. Hey, you know where Isaac is? He was here a few minutes ago. Okay, thanks. We'll look around. Alright, so the good news is nothing's Ez mi van? Kajaosztás. Azt a rohadt. Ja, pia. Mármint, hogy ital, bocsánat. Nem az alkoholra gondoltam. Te elmehetek? Nem. Akkor nem elmegyek. Hey. Hey, Whitney. Ez a csaj, aki gyakorol szúr Tebi. Most is nyomja a játékot. Wish. All I know is there's Chicken Police nem jut eszembe a játéknak, de ugyanazt a játékot nyomja, mint akkor. Exciting. I know, right? That game good? Really hard, but really good. Got some great tunes too. Igen, a zenéje. Magát játékot nem szeretem, mint a zenéje az. Ja. See you around. De ugyanaz a csaj, és ugyanúgy nyomja a játékot. Nice. A jó kis PSP-n. Egy PS Vita, bocsánat, azt hiszem ez PS Vita. Ja. Az már Vita. Fucking video games. Hey there. Oké. És akkor arra nem is tudok elmenni. Be a sátorba. Looks pretty bad, huh, Doc? I've seen worse. Hold still. Jönnek előtték el a kezét. Hey man. Feeling better? Pain meds are kicking in, so yeah. Hang in there. How's the hand? I'm gonna keep most of my fingers. Brother, you only need 3. Am I right? Dude. Ezt lopom is. És csak is... tudnék craftolni, mert volt ilyen chilling hang, de jelenleg nem lehet itt craftolni. Speak of the devil. Hey guys. How you doing, Melon? Just a few more stitches and I'll be good as new. You guys need to convince this girl to relax. Hey Mel. Relax. Meggyőzte. Hey, I need some muscle, so can you two give me a hand with something? Sure.
Don't move. I'll just be here, relaxing. Nora, have you had a chance to relax? Ugh, I'm shipping out to the West Side Hospital in a few. Orders are to get everything. How's Mo? Really? Azt hiszem neki The tette baby's szét a vitals fejét were a little Eli. elevated, but Ugye, amikor ott a spórás gázos Someone helyen should get voltak, work ez az a csaj. He'll want to be here for her. yeah. I need to show you guys something. What is it? Follow me. Na mit van? Oh my god. Are these Hullák? all ours? Yeah. And more are coming in by the hour. You can't tell Mel, all right? Nora. Just not yet. Come here. Mi? Kicsoda, micsoda? Who's in that body bag? Holy shit. It's Danny. Where's Owen? I don't know. A few days back, there were some scar sightings out by the marina. Danny and Owen were sent on a sweep. And this Nem morning, biztos, hogy guards ez az a found Danny csaj. trapped by the perimeter fence. Én láttam, hogy inkább itt Doki, csak He'd walked himself back with a bullet szerintem in az his arcuk stomach. hasonlít. Pinches escarce, hijos de puta. Isaac Hijos de talked with him puta. until he passed, but as far as I can tell, there's no units going back that way. So what about Owen? Végre megtanulok Did you spanyolul ask Isaac what káromkodni. happened? Yeah, I tried. But he gave me that fucking look and then he told me to keep quiet about it. Which means you Még a can't Putin say Madrid shit. eddig is tudtam. Az a legkönnyen kitalálható. Owen's a big boy. I'm sure he's fine. Where is Isaac? I'll be discreet. Last I heard, he was in the apartments. Okay, I'm gonna go check up on Mel, so let me know what you guys find out. Yeah. Why the hell hasn't Isaac set on a search party for Owen? Maybe he hasn't, just didn't tell Nora. I fucking hope so. Valahol szerintem valahol itt fognak elmenni az útjaik, és akkor gondolom Mel itt marad, jön Owen, és akkor mennek át az akváriumba. Vagy lehet, hogy együtt mennek el az akváriumba, és összefele lesznek kötve a szálak, mert nem emlékszem pontosan, mert nem mostanában játszottam. Thank you. Damn, look who it is. Sup, fellas? Got time for a game? Can't. Here for Isaac. Mit játsztok? Not my fault I'm so good at what I do. See you around. I don't miss this place. Fuck. Always hated the smell. After our morning, I wouldn't mind a few minutes with these guys. I hear that. Tőle. Ezek sepphelyesek vagy a miénk? Mert nem, a ruházatot próbálom meg üzelni, de ebből meg nem mondom. Vértakarít, nagyszerű. Fő. Hey, Abby. We need to go up. Isaac's in there. Do you know if he'll be long? Said to get him when you two arrive. Come on.
Sir, Abby and Manny are here. Don't let him fall asleep. Yes, sir. Let's go up. Ja. Visst är fixen köphers. Heard you two ran into some trouble. No losses on our side, just some minor injuries. Can't say the same for them. Wish I was hearing more of that. Never seen the base this packed. Give it another day. Still waiting on some units. Az igen. Valami készül el ezek. Boss. These small skirmishes. Can't keep going like this. Then Ja, megtámadjuk az idősebb hérseket, és a farkasok megtámadjuk idősebb hérseket. We could try another truce. But how long before some asshole on their side or our Hol is side Samurai grabs Mizu is? the whole thing? No. It has to be all of them. sir would try attacking their island. Not like this. Not with everyone. There's a big storm a few days out. We're gonna use it to mask our approach. You two are gonna lead the first wave. Pick your squads, start prepping. I want Owen. When are he and Danny getting back? Na, olyan elmondja az öreg. Á, nem, leesik neki, hogy rákérdeztünk Dannyre is, elmondja neki. Between the Salt Lake Vagy crew. rájött. Na. Is Owen okay? As far as I know. Then why didn't you send a search party after him? He shot Danny. Apparently to protect some scar. It's bullshit. Excuse me? That's not Owen. You got it wrong. You're saying Danny used his last breath to lie to me? Sir, people hear that story. Oh. Owen's dead. Oh. Anyone who finds him, they'll gun him down for sport. Then I suggest you all stop gossiping about it. Let me go after him. I'll walk him back in. We'll get to the No. bottom. You said yourself the storm's a few No. days. We've only got one shot at this. And this is bigger than any of us. Definitely bigger than Owen. Aj. De akkor elvetik Owen ölte meg Dannyt. If he turns up, then fine. I'll give him the benefit of the doubt. And we'll get to the bottom of it. I need you, Abby. Yeah? Yeah. I get it. Good. Look over the plans and go through your roster. Grab some food. We'll talk later. No way Owen killed Danny over some scar, right? What? No. Abby, don't. I'll be back by morning. You just gotta cover me till then. Isaac will kick your ass. Not before the assault. You heard him, he needs me. If Owen's out there, how the hell are you going to find him? I know where he'll go. Ah, hogy ez ilyen közös hely ez a kerék. Stop it. Mhm. I'm gonna kill you. What? Seriously, stop it.
All right. Why don't you come on over and enjoy this view with me then? It's great. It's the best. Oh, Igen. come on. We made it all the way up here just so you could wimp out on the last 2 steps. Yeah. Ja. Yes. Deal was to get up here, so. All right, here's what's gonna happen. Szegény. You're gonna get your ass over here, sit on the edge, or you can go down here on the kid seat Az üléshez még jó. and look at this view with me. Szélem nagyon kéne ülni. We can't miss training. Really? Not even just for one night. No. Talk about it? It's getting late. Yeah. Okay. Don't. Do not. It is too high. Oh my Gyerek szemétkedik. You know, I don't think I can live like this anymore, Abby. Owen, I'm serious. I will break up with you. Owen. I always loved you. Don't! Owen! Ez egy idióta. Nehogy. Hát és így akarta Owen, hogy legyőzze a tériszonyt. És imádom tényleg, hogy kizumol a kamera és érzeketi, hogy meg a lihegése Abbynek. Abby! I'm down here, you asshole. You jumped? And I missed it? I thought you drowned. And you came to my rescue? No. I came to make sure you drowned. I found something pretty awesome. What? I think you're gonna have to follow me to see it. Mhm. Mhm. Owen, we have to go back. We will. Once you see this. Owen, What are they gonna do? Kick out a bunch of displaced fireflies who have nowhere else to go? maybe? I don't want to find out. Just come see this thing. Take a deep breath. Mi van? Nem jutottunk sehova. Hova kell menjek? Itt áttanadta. Még lejjebb? Még lejjebb? Ornát. Meg fog fulladni. Itt át. Open! Nem tudok ez alá menni. Tip, köszönöm. Oh, végre. Megvan. Megvan, Owen. Mondjuk ezt tudom. What is this place? Nem is tudom, valamelyik átkerül volt ilyen, valószínűleg már nem férnek be, de gyereknek Gonna bemásztam. keep going? Be tudtál menni ilyen járaton az egyik átkerbe, és akkor a szurikáták konkrétan hát belülről láttad, ahol a szurikáták voltak. És ugyanígy ilyen gömbbel volt elfedve, hogy gömb volt körülötted. De még ilyesmi cápákkal az úgy nagyot menne szerintem, nem tudom, valahol biztos meg van valósítva. Hogy be tudsz így menni, vagy mászni, és akkor így körülötted vannak. This place is crazy. I think it's like one of those zoos, but for fish. Zoos, but for fish. Meg van I saw neve the is. seal the other day. It's covered in spots. They don't have spots. They're brown. Those are sea lions. No. No, you don't know.
I know what I saw with my eyes. Hát igen, Hey, give me a tényleg hand with this. Abby nincs kibicózva. What is this place? Well, clearly this is some sort of theater, but for fish. Én direkt próbálom poénos lenni. Are you a rooster? What? I'm a wolf. That's my wolf howl. Nem tudom honnan jött neki ez kakas hang. You think this sailboat was part of the show? Nah, looks like somebody turned this into a makeshift dock or something. Nice. There's some kids' clothes. Bet a family came through. Look at these drawings. Még szerintem épp, hogy ez az évben született bele, tehát... Ilyenkor egészen átfogalmazódik szerintem a városi gyereknek a fogalma, hogy... I wonder what happened to Amúgy is el van szigetelve mindentől jobb esetben gyerekként, hogy Yeah, or it got killed by biztonságban the legyen. stars. Such an optimist. Hmm. All right, enough of this boat. You want to go see the rest of the fish zoo? Fish Do you think zoo. there's more to see? Of course. Let's go. Még nincs rá szavuk. Tudom, hogy nekünk is van rá, csak nekem is jött eszembe. Oksa Zsola. Nekünk tropikárium a neve. Nekik nincs rá szavuk. Fish zoo. Vagy még mindig próbál a srác vicces lenni. Még ezeket IRL is adom, ezek a csempékből kirakott ilyen ábrázolások. Think you can get through that? Get me up there. Yep. Here. Okay. Azaz. Holy shit! Look at you. Pushed 185 pounds yesterday. Yeah, right. Ez igen. So, we take a quick look around and then... We head right back. Azért mondom, a tropikárium szóval ismertem. Ilyesmik vannak ideje. De hogy ha nekünk vannak rá ilyen szavak, gondolom nekik is. Csak a srác az vagy Fishing there? kevésbé tájékozott, vagy próbál tényleg ennyire funny guy lenni. Oh my god. Oh, you don't see that every day. Mondjuk a látvány akvárium az egy hosszú szó. És hosszúnak érződik. Tropikárium meg óceárium az még úgy oké. Tank in the floor. Ó, Can you imagine this place filled with people? ez mondjuk... Kids laughing, running around. Different world, right? Mivel azt mondta, hogy szakít vele, így feltételezem. Ugye amikor ott a keréknél voltak és hetzelte. I'm claiming this place. It's mine. You can visit. Oh, you sure? Not really, actually. See how nice De you like Owen, it first. tudod, őt is megölte Ellie mellel Not a great együtt. start.
Itt nem volt szakállas. Itt mi van? Open Ocean Experience. Think it's the same family from the boat? That'd be my guess, yeah. Locked. Meg skuckója. Akkor oda nem megyünk, akkor felmegyünk. We have to come back here with the others. That's good, yeah. Get them to break the rules too. You don't think it's worth it? Let's see how much trouble we're in when we get back. You love it. Shut up. So, could I get like a... Owen, you were right. Thanks for dragging me into this amazing place. I'll think about it. I'll take it. Ja, biztos. Oh. Oh, God. I think this is our boat, Captain. Shit. Oh. His kids ran off to join the Scars. Jeez. Hmm. Well, on the bright side, I found these keys. What is wrong with you? He's a skeleton. He doesn't need them. I just don't understand how anybody willingly joins the Scars. Why not? Because they're an insane cult. That's why. Well, in the QZs, people would refer to the Fireflies as terrorists. Fanatics. We were naive. We weren't fanatical. We blew up checkpoints and assassinated soldiers. It's not the same. I'm just saying... Don't say shit like that at the stadium. Mégis olyan hülye ez a gyerek. All right. Want to try those keys? Oh, yeah. This one? Nope. How about... Got it. Damn. Painting this must have taken forever. Megint a mélység. Nem akarom. Don't tell me you want to go down there. Come on. Ebbe vissza is hátrál. Zseni, mondom tényleg. Last thing. Megint lenézek, Promise. így a látótér megváltozik. Last thing. Nagyon jól van vizuálisan ábrázolva a dolog. Just, Megmondom azt, hogy liheg is, meg a félelem a hangján. Just go. You're good. Look at these. I'd love to meet this kid. I mean, he's a Scar. Maybe you have. Jesus. Ja, men jag I rajzok hope jó. not. Hova? Whoa. Mint a kuckó. Get on in here.
Ó, ez, na ez. Wow. Mekkorát megy. Az oroszlán fóka. You see that? Told you they were spotted. Yeah, yeah. You want me to slow down? No, Is it this? It's this, isn't it? You are disgusted by it. Come on, Ab. I'm sorry. Don't be sorry. Talk to me. I know all the leads have dried up. But Ó, Joel's still out there, you know? igen, itt is erről van szó. Hogy keresték. What can I do? Let's go back. We can still make training. You go ahead. Hát jó, most What about you? a bosszú és az apja jelenti szeretetet, vagy szeretet az most felülmúlja szerintem ezt, tehát bőven. I'm sorry. I told you already. Más a prioritás. Don't be sorry. Yep. És What if akkor a Owen's somewhere else? kerék a cél. He's there. Let's get off the roof before someone sees us. Can I talk you out of this? No. We don't know what happened. I gotta find him. I mean, Várj, időben ez első nap? Danny. I'm jealous Owen got to shoot him before I did. whoa, Abby. Ez első napnál tartunk itt? Csak elmentem. Igen, az első nap, tehát akkor nem ez a rész, ahol Ellie megöli Owenéket. I do appreciate you helping me sneak out like this. How are you getting to the quarry? The highway? Can't. Too many patrols. Meglátod a végkimenetet, Jola, de nagyon jó a karakterépítés, nagyon jó van vezetve a sztori. I'm coming with you. I've done this A before. vége olyan, ami szerintem neked tetszeni fog, Manny, és én is megértem a végét, hogy miért ez az lett, ami. Viszont én más befejezést szántam volna neki, de azt majd elmondom akkor. De nyilván ettől függetlenül elfogadom, ami a vége lett, és megértem, hogy miért lett az a vége, ami. PS3. Itt van valami érdekesség? Oké.
Hey. Thanks. For this? Yeah, and other stuff, you know. You're a good friend. Come on. Lett muníció, nagyon jó. All this emotion. És akkor most hát craftolunk is medkitet, mert ugye ott már bázisan tudtunk volna, csak nem engedte a játék. Looks clear. Come on. Ja, jó. Aztán a másik irány. All right. Wish me luck. When you find him, don't hit him too hard. I'll do my best. Seriously, watch yourself out there. See ya. Okay. Just follow the sunset. Ugye ezt a hangot hallom. Nem mondom, ilyen férfinyögést hallok. Mászik vissza a csávókám, azt hallottam. Megy vissza. Mire gondolsz, Zsula? Ki ő nem lesz ott? Great. És hol? What is that smell? Hát Abby most megy Ovent keresni. Csak mivel Seattle-nek csak az első napján tartunk, nem tudom Ellie mikor, melyik nap ölte meg Ovent. Lehet, hogy ott lesz, nem tudom, mert nem emlékszek rám, hogy tényleg. Tehát hiába jegyeztem már ki a gémet, nem rémlik. Lehet, hogy visszaér. Bassz. Ha megjárja egy este alatt, akkor jó. Figures. Guess I'm going over that wall. Na-a. Oh, megvan. Csak vakon vagyok. Én Micska. Oh shit! Azt nem azt mondom, de picit beszartam. Úgy van, feküdjél le magadnak. Off to a great start. Elnézek erre, biztos van itt valami cucc. Aha. Az big. Yep. Erre rádurrantjuk. Mert itt van egy mérgatelesség, mozgássebesség. Tudsz? És tudok én már... Nem, nincs az anyagom. Nyilván.
May she guide you. Yeah, guide you right off a cliff. These freaks are in our backyard. A szektások nagyon bíznak abban a völgyben. Great timing. Viszont. Jön egy kliker is. Ja, ez szándékos volt, mert a kocsi miatt hallottak meg engem. Úgy van. Te maradj ott, ahol vagy? Azt hiányolom belőle, nem lehet úgy még széttaposni rajtuk, mint a Dead Space-be. Yeah, that's it. Az az igazi. Biztosra megyünk. De ez mindig az egyik legjobb skifi horror. Az, amit még merek játszani, tehát az a kategória, hogy az ilyen shooter horror, de megvan a parafaktor. Az Alien Isolation viszont, ami tényleg olyan jellegű horror, hogy ahhoz már fostos vagyok. Tehát ott, amikor, hogy... Mi lenne rá jó szó? Tehát, hogy... Sebezhető vagy? Tehát ott bőven, tehát ott nem tudsz úgy visszaharcolni a Xeno ellen. Oké, nyilván lángszóval lejjeszed meg ilyesmi, de sebezhető vagy. Ami nyilván ez a lényege, mert ja. De viszont nekem az a horror game, amit nem merek én játszani. És örülök, az Outlaston túl vagyok, nekem az Alien Isolation az egy megint másik level. És lesz második rész is, ahogy jól hallottam. Eléggé úgy érzétek el, mintha erre kéne jönni. Megnézem, hogy másik irányba. Majdnem megijedtem el, hogy azt hittem erre arra, hogy a Half-Life-ból az a felszopkodó, ami a plafonon van. Apropó Half-Life, elvileg egy megbízható szivárogtató szerint akár novemberben már lehet valami kis teaser a Half-Life 3-ról. Kíváncsian várom. Hiszem a 68-as volt, az mint hogy az lett volna más hangja. It actually worked. Nem tudom, ezt adom, hogy a hallás alapján is simán ki lehet nyitni. Nem közben megtalál a kódot. Nyilván végig kell próbálgatni, de ahogy mész rajta lehet hallani. Aha.
Lendület, rohama megöltélesi következő rázsásodítékszem. Aha. Igen, mások akkor az üzék, a skill trick. Adom. Erre rá fogok menni. Kell hozzá még 9, és fel is tudom oldani. Milyen jók ezek a torták. Valószínűleg műtortánk. De jól néznek ki. Mi ugye jöttünk erre? Nem tudom most mert abban is volt egy irány, ugye ahol elsőnek mentünk. Oké. Rá is tudunk menni a közelharcos rohanós dologra. Úgy. Damn it. Just stay out of my way. Remélem megéri erre jönni. Rudván szereztem jót. És van nálam ilyen genyomban tudjuk őket ölni. Ja, semmi, ne aggódj. Ennyi. Nem tudom craftolni. Alright. Jó, adom. 2 down. És Millions to go. itt őriztek valamit? Valamit, hogy nyilván nem úgy kérdezem, hogy tényleg is őriztek volna, csak hogy így játék szempontjából. De így nem nagyon látok bármi olyasmit. De azért... Ha itt a túloldalt, létszi. Meg külön feleslegesen használtam el azt a 2 pengét. Oda lehet menni, azzal várni. We've been here a while. Profétám, oké, mit csak én meggyőzöm. Ez akkor egy sebb helyes volt. Farkasok megszedték a békét. Tehát akkor köztük és a farkasok között lehet volna valami megállapodás? Lehetséges. Mert Isaac is mondott valamit, valami alkuró vagy megállapodásról, de most nem tudom pontosan idézni. Csak hát nyilván akkor farkasok is tudom nézni, hogy felrúgják a dolgokat. Nyilván! De szar! Úgy is van. Felújja a békeszerződést, aha. Viszont a sebhelyesek már üzenetnek követték, tehát a sebhelyesek már úgy tartják, hogy felrúgták. Ezeket össze lehet mind törni? Megint? Aha. Ja, akkor igen. Azért mondom, hogy volt valami szöveg, de most meg nem tudtam volna pontosan idézni.
Ez. Na. Nagyon jó. Szuper. De jó, hogy eljöttünk erre. Különben ha sztori fele megyek, akkor se, ugye, skill tree, se shotgun. Hát hello, szia! Üdv! Made a mess of this place. Igen. Ők se lehetett nagy rumlit, nem ész törtem szét az összes felszet. Azt mondom, oké, nyilván értem Zsola az álláspontodat, ugye a part 1-jel kapcsolatban, hogy miért nem úgy harcolnak, ahogy itt annyira imádom a 2-be a harcmechanikát, hogy lehet rendesen dodge-olni. Úgy bevinni az ütéseket, hogy azt a kurva. Haliszkájának és kellemesített Mizu is. Milyen volt a meló. És akkor mindjárt kiderül, hogy arra kellett mennem, mert elsőnek mentem, és most meg fölösleges felvergetést csináltam, hogyha amúgy arra nem is lehet menni. Akkor az előbb elhangzottakat, vegyétek úgy, hogy nem mondtam semmit. Erre amúgy is arra kellett volna menni. Vagy hogy örültem magamnak, hogy azt mégse. Jó, mondjuk nyilván így is el lehet hagyni ezeket, tehát hogyha itt csak így végig így mész, akkor... Ja. Martyr's Gate. Truce is dead, but you just keep coming back here. Tehát alapból akkor bármennyire is... Hogy mondjam... Szektások is agymosodtak, de az üzenetek alapján jó embereknek You want tűnnek. Tehát, hogy, peace? Easy. Stay on your island. tehát, hogy nem tűnik úgy, hogy bajt akartak volna. Szóval még ennél jobban el tudom képzelni azt a szituációt, hogy egy farkas tett valamit, és amiatt indult el ez az egész. Isaac. You turned a crazy person into a martyr. Ezt akkor kell olvasnom. Ez volt ez. Aha. Aha. Oké.
Ó, nice. Pihenés, ebédelés, helyes, jó étel, mi lesz a menü? Jó is van. Valamit tudok craftolni? Gyrosz, ó. És gyrosz. Itt az collectible nem. Ó. Köszönöm. Szia Lili Mizu is. Losing my sunlight. Nagyon jó, majd hallgatom Pittónak. Szerintem erre nem lesz út, erre felesleges jönnöm. Csak adom hátra. Oké, aki lő, az sebb helyes. És a nap felém süt, és nem láttam, hogy mi az ki az. De akkor sebb helyesek. Az egy hedi volt? Hogy és milyen szögből találtál el? Ezt megkérdezhetem, és hol vagy? Hogy kap be? Úgy van. Gond. Hogy a picsába? Csesződj már meg! Hát hogy lelogozott? Sem is tudok már craftolni, még van egyem. Az nem volt talált az első. Aha, és ott ketten is. Oké, az meghal. Ott is látom, hogy ott van. Hátul is fognak jönni, mert itt vannak alatt. Nem, ez nincs ennyi muníció. Ahányan ők vannak. Oké, legalább az egy fejes volt, az hamar meg volt. Sincs rá. Buszba esetleg volna, nem tudom mennyire riszki oda menni. Nagyon nem érte meg bejönni. Lószar habbal. Fügy. Ez füttyögd. Füty.
Na, jött a fütty. Ó, te... Szemét. Lost her? Ne aggódj ezen. Itt vagyok. Hol vagy? Mi? Takarony. Oh! Csessze meg. Nem látok rá, hogy honnan. Azon egy hit vagyok. Ez a legrosszabb. Itt tényleg ezzel a naplementével. Literálsan egy HP vagyok. Nem tudok kötözni? Nem, hát. Nem tudom, vannak-e még. Nem mondott, pont túléltem. Nice. Owen, please tell me you didn't run into these guys. Okay. I think I can get in through there. Okay. Nice. Shoti ammo, jól látom. Ez most HP-nek jobban örülnék. Erre kell majd jönni, ez a kérdés. Majd igen, gondolom ott kell lemászni. Just need to get down to the street. I can do this. Oké, Abby. Na, markodjuk el. Itt is gondolom le lehet menni. What's all this? Of course I walked right into a scar camp. Okay. That's sweet, in a fucked up kind of way. Nem tudunk craffolni, de... Vagy fejleszteni, de... Inkább Sotira egy újratöltő sebességet, ezt mindenképp beiktatok. Ez már sebesség. Kis HP, köszönöm. Ezt ilyen elhasznál. He. De az ilyen medkit kiírás volt, az, akkor az mit kaptam bele? Lol. Patkóny.
Majdnem vannak, ez így gatyát, ennyi HP-val. Nem jó. Emily is taking the group into the woods at sundown. She'll find them. Azt mondom, nem akarom. Akkor mégis csak adott a játék. May they serve as an example to others. Egy hangtom tudok, amikor hiszen készítek. All right. What? Yes, yes. God, what the fuck did I walk into? Look, they made narcotics. A wolf! Hát de azt tudtad, hogy... Elnézést. Pusztulj. Ja, mutasd. Elveszett a fejét. Oh! Te! Tudom, ki kell húzzam, csak le kellett verjem. Jó. És most vagyok gázba. Mit van neked? Milyen buszogány? Mi ez a nagyfiú? Meg is lőttek. Don't be quick to judge. Remember, they didn't know the words of a prophet or witness such things. They weren't beyond saving. Someday the wolves must take path. I hope they do it before they're destroyed. Még az, hogy ilyen volt a kezdeti előny. Meglátjuk, mire lesz elég. Olyan szögekből lősz, barátom. Nem, menjél már. Én meg körbelövöm. Mögülem jön, majd lentről jön. Megint egy HP vagyok. Jó. Akkor amondó vagyok, hogy ezt nem fogjuk folytatni.
Mert ez kicsit hosszabb menet lesz ennyi HP-vel és ilyen kevés munícióval. Akkor srácok, lányok, már ennyi. És akkor majd holnap délután jelentkezek, addig is jöttek, sziasztok, köszönöm, hogy itt voltatok.